Private. Simán. We can go. Okay. Garden. Jungle. Itt is van egy kis gaj. Fasza. De várjál, hát annyira... De várj, az honnan van az a... Vagy az... Vagy itt kaparták, vagy... Tetszik itt, bazdmeg. Minden. Mit csináltak először? Leszették a síneket, Elvitték a követ. a drótokat, akkor a talpakat, akkor a követ, akkor aztán a földet is elvitték, mindent. És újra az egészet. Újra hozták ezt a szart ide, gyere. Aha, itt föl lehet menni. Ide szúrtak. Bazeg, ezek ide löktek mindent. Nézd meg, hogy milyen szélesre. De várjál, meddig volt neked itt a... Azért neked bélyebb voltak itt a fák. Itt van valahol az első sor, látod ott kinyílt. Az első sor valahol, másik sor itt volt. Ezek nagyon eljöttek. Van itt átbújsz alatta, vagy átugrasz alatta? Ja, átlépsz alatta. És átlépsz fölötte. Aha, ez így meg van már csinálva ide neked. Így át lehessen menni. Megkértem őket. Ja, igen, azt nem vittem málo, de sem megkérted őket kínaiul. Ó! Gebi? Hello, ez a kínai, látod? Integet. Hú, bazzeg, ez más lett ám így. Ez kétsávos lett, látod milyen széles? Megbaszod. Nézd meg, hogy mindent elvitték, azt mennyi anyagot visszahozták. De honnan hozták ezt az anyagot? Mint valahol a határba. Tudod, mekkora gödröket csináltak? Kamionok bemennek, azt hozzák a sárga földet. Ó. Azt nem tudja hány 100 ezer Slep. több. Jaj, azt a szent. Hogy új földet is hoznak. De várja, hol van ez még a vasúttú, baszki? Most erre mind a kő. Azok a tucanik. Ja. Az új. Meg a talpa, meg majd... Tehát azért van ám itt még, ajjajjaj. De most várja, az mondom, el kell nekik még hordani. De végig van még... Ilyen homokos. Ilyen kevert, homokos sóder is. Ja, azt hordják szét, oda hordják. kipölik, azt széthordják. Látod, beállították amarra lesz hamarra is, meg emerre is. Lesz olyan 4-5 vágány. Mi a gebibe. Ja, meg ott meg a zsitkóba. meg a vasútállomáson ezt az egészet ott leerdörgőtek, ott mindent. A vasútállomás körül. Újították. Új. De Szóval utána nem lévő bontották. részeket azokat ott bontottak arra, vagy nem? Ha ott a házak ott. Ha majd egyszer elvegyük hamarra is. Ja. Még látod, hogy De most várj, ez itt fő lett emelve. Nézd meg mi. Nézd meg mekkora lukat csináltak. Vagy luk is van, meg domb is van. Olyje botte. Hozták a földet. Sóder. Hey. Azt a mindenit. Hogy akkor ez ilyen lett. Hát ez figyelj, nem mondom, ez 2025 teska. Ez így, ez rengeteg munka. Hallod? Ez reggel hozták ezeket, ezt egy-kettő végig földobálták. Ha jó, még... Ezek fönt, ezeket. Ja. Mi tartsa kábelt. Ja. De megint ezek a... Végig megvannak, látod? De megint ezek a gödrök, látod? Itt van, mint szivassák a vizet, azt ide. Ez már mekkora gödör. Egy 30 méter, meg egy 4-5 Méter mély, ja. Basz meg. Mi a fasznak? Hát ilyen vízelvezető, vagy én nem tudom. Hát de hogy ez az egy, de... Hát de mi, hát ja. Nem tudom. Ez Miracle. De jó, most vasárnapon nem nagyon mozognak itt. Úszok reggel. De hallod, más idő van ám itt. Láttam nekik erős papitákat. Tényleg? Szoktam én velük úgy. Telefonon ők. Ja. Át Ja, lefordítsak. ja várja, itt a... Ja, itt megmaradt minden, erő. Vagyis hát nem maradt még minden, mert mint mindent kidőtöttek. Letürölték mindent. Lesöpörték. Megbasza, ez itt nagyon nagy építkezés így. Hallod, jól jötted ezt a cipőt? Süllyed a hajó. Ja, itt vágom, annyi, megnézem. Vizes. Már honnan, semmi. Majd meg lehet nézni az alagutat. Az profi, az, hogy jöttünk este, de jó van, de jó kihúzták. Még nézd, itt jön, még az, hogy körbe lehet menni. Most körbe látod, aszfalt.
Ez totál megváltozott ez itt. Nézd meg a lukat. De bazd meg. De legalább aszfalt van, de az még így. Az még jó. Megint bebaszhatják a sávot, főhúzják. Hát jó, majd ha kész lesz, akkor tán. Meg ha itt úgy is izé lesz, hogy gondolom befázzák ezt a részt. Azt hiszem, hogy ez kerítve, hogy itt nem elő. Tudod milyen a nép, mindjárt dobja a szemetet van. Ja igen. Hogy fasz, tudjuk. Ez most egy-két hete, hogy ki lett aszfaltírozva. Ja, ez így, ja, nem volt az aszfalt, aha. Most lett valahogy. Meg akkor, hogy hívják? Meg akkor húztak rá ide földet, mert akkor itt nem írt a kocsi egymás mellett. Ja, hogy akkor elvessek legalább kerülni egymást. Ugye, botte. Mikor esik az eső, akkor galagódból ide pumpálják a igen. vizet. Ja. De ez így, ja, ez így köll is. Ennyi. De hogy ennyi víz nem fog esni soha az életben, de hát jó van. Hülye Föl botte. lesz kerítve, hogy nézd a baját. Hát ja. Gondolom így, ha lesz itt valahol egy kerítés, meg erő is. Hát ja. Ember, mennyire jó idő van. Nagyon ritka, mikor ilyen van Hollandiában. 20. basz. Hát ja. De egy kicsit friss, de jó, de nincs az a nagy... Bazzeg, hogy épül meg, baszod. Hát tudom, arra is van ez a fal, hogy itt is lesz ugye ez a védőfal, hangfal. Igen, azok a plexikkel majd megcsinálják, ha jól tudom. Hogy... Vagy beton. De hát igaz, nagy munka, rengeteg munka. Ez rengeteg munka, ez. Beugrádi. Ez rengeteg, ez nagyon-nagyon sok munka. És akkor nekik a bázis az meg amott van a... Megbaszod. Most ez sima volt, ezt még úgy tudták, hogy tettük valami söveket. Hát de hát majd elhordják. Még lehet látni a Google mappon, hogy vesznek földeket, ott oda hordanak mindent. Ott is csinálnak ilyen dombokat. Itt a izén, itt a Dózsánál van. Azt a május egy lukat. Még azt, igen, meg azt.